Sziasztok! Én Csel vagyok, és ebben a videóban mutatom, hogyan szerkesztettek ipicivel ilyen... Hogyan lehet átszerkeszteni egy nőt, kb. Most így mondom, bár nem tudom az, hogy hívják, hogy mit kell csinálni vele. A száját, szemét, haját is hogyan lehet átszínezni. Ipici oldalra felmentek, Start Editing, Ipicit imádom, tényleg imádom, de nagyon jó. Mire betölti, az nagyon jó lenne, felhontott az előző videóm. Ja. Jó, mindegy, hagyjuk ezt. És ott van egy upload fotó, és itt ugye én most szerkeszteni akarok képet. Ez. Haját ki lehet színezni, a szemét, száját, fogát ki lehet színezni, szóval mindent. Ugye, segítek ezzel, hogy így tényleg gyorsabban tanuljátok, hogy itt én kísérletezni fogok színezgetni, melyiket kell, melyikre kell rákattintani, mert erre nem fogjátok észrevenni, vagy valami. Erre kattintsatok rá, aztán pedig, majd mindjárt mutatom tovább. Aztán pedig ugye megfogjuk, és először is, hogy az arcát ki szeretnénk simítani, de látjátok, neki nem kell. Akkor ezért először is kezdjük ezzel. És itt ebben, vagyis hát szebbre akarom csinálni, vagyis nem igaz, hogy ilyen béna vagyok, bocsánat. Itt erre rámentek. Ez az eye color. És itt bármilyen színűre kiszínezhetik a szemét. Én most nekem kedvenc színemre fogjuk. Megfogjátok, nem muszáj ekkorának lennie, elég csak ekkorának lennie, hogy elrontjátok. Látjátok, így ki lehet színezni zöldre, de ez így nagyon csúnya, szóval inkább lehet barnán kéne. Barna színűre abli. Aztán egy kicsit lejjebb mentek, és rámentek. Hogyha először is a száját akarjátok kiszínezni, akkor erre, majd másodjára ugye rámentek erre. És a teeth whiten, hogy kiszíneztetek a fogát is. Első a száj színezés. Amelyiket szeretnétek, azt. Én egy kicsit rá szoktam közelíteni ilyenkor, mert ugye nagy valamit elrontsak, és nem muszáj ekkorával dolgozni. Nem muszáj ekkorával dolgozni, hogy így beterítse az egészet. Elég egy 7-essel, jó? És látjátok, hogy milyen lesz. Ezért kellett rá közelíteni, mert ugye így szebben látjátok. És ugye csak ki akarod szebbíteni a fogát. Én mutatom, hogy miért. Azt lekicsinítheted 7-esre, ugye olyan lett. Már is szebb lett a foga. Oké, appli. És hogyha a haját is színezni szeretnétek, persze én nem állok utatokba. Nem ez kéne. Nem akarom beszínezni feketére szegény csajnak a haját, de azért... Kicsit fehérre is beszínezhetitek. Visszaszínezni nem baj. Itt lehet itt klónozni. Tanterem ellen kell, mert az így nem kell.
ugye, mint látjátok, nagyon szép, rámegyünk erre, save to my computer, szerkesztve, videóval szeretnétek, close a fotó, és ennyi lett volna ez a videó, remélem tetszett, remélem megértettétek, hogy mit kell csinálni. A többi videók is jönnek lesznek, sziasztok!